Haldorádó. Egy név, amely már a fogalommá vált. Mi adja a Haldorádó ismertségét és erejét? 15 év a kereskedelemben, több ezer elégedett vásárló. 10 éve minden nap frissülő weboldalunk, a Haldorádó horgászportál. Több ezer írás, több száz horgászfilm. Felbecsülhetetlen értékű információs adatbázis a horgászoknak. Kiemelt Facebook aktivitás. Horgászfilmek a YouTube-on, akár Full HD minőségben. Horgászfilmek a PVTV-n, Európa 6 országában. Írások, hirdetések a nyomtatott sajtókban. Nagyszabású rendezvények, horgászkiállítások, horgászversenyek, közönségtalálkozók. Utánpótlás nevelés. Saját horgászmárka, amely forradalmasította a sportszerű, finomszerelékes pontyhorgászatot. Folyamatos fejlesztés és innováció. A Haldorádó teszthorgászai évről évre egyre jobb eredményeket érnek el. Egyre nagyobb halakat fognak. Miközben tanítják és segítik a horgászokat, hogy egyre eredményesebbek lehessenek, még több halat foghassanak, még több versenyt nyerjenek meg. 2013-ban is a kezedbe adjuk a sikerkulcsát. Nyisd ki az ajtót, és lépj be a Haldorádó birodalmába. Legyél te is még sikeresebb, ismerd meg az újdonságokat és a legeredményesebb pontyfogó technikákat. Felkészültél? Amikor a Haldorádó termékek gyártásába és forgalmazásába kezdtünk, biztosra vettük, hogy csak az ár számít. Hamar rájöttünk, hogy van ettől egy sokkal fontosabb szempont, a minőség. A hazai gyártók közül elsőként vállaltuk fel azokat a prémium kategóriás termékeket, amelyek a későbbiek folyamán alapjaiban változtatták meg a hazai finomszerelékes pontyhorgászatot. A horgászok is rájöttek, hogy a vízparton eltöltött üres percek és tétlen órák valójában a legdrágábbak. Időközben a Haldorádó márka lett a legértékesebb kincsünk, a leghatékonyabb fegyverünk, amelyben a horgászok is megbíznak, amelyet elfogadnak, mert saját maguk tapasztalták meg annak rendkívüli hatékonyságát. Ebben a filmben kizárólag a 2013-ban forgalomba kerülő Haldorádó etetőanyag és csali újdonságokat fogom bemutatni. Azért tartom ezt fontosnak mindjárt az elején kihangsúlyozni, mert a finom pontyhorgászathoz fejlesztett termékek mellett nagy erővel folyik a minőségi kiegészítők, apró cikkek, speciális kosarak, bojlis kiegészítők, sőt a Predator System, azaz a ragadozó halak horgászatához készült termékek fejlesztése is. Ezek egy részéről már az elmúlt év végén értesülhettek a horgászok, a többi újdonságot pedig a következő írásokban és filmekben fogom részletesen bemutatni. A fejlesztések során kényesen ügyeltünk arra, hogy nem csupán egyetlen terméket, hanem egy meghatározó termékre vagy egy ízvilágra alapuló komplett rendszert kínáljunk. Azaz a megfelelő csalogatóanyag mellett, amely lehet pelletpak vagy etetőanyag, fellelhetők a kosaras keverékeket fokozó speciális aromák és csalik is, de akár még a módszerhez illő etetőkosár is megtalálható a kínálatunkban. Ennek egyik legjobb példája a Haldorádó Top Method Feeder termékcsalád. Ez a Haldorádó termékpaletta legjobbja, amely 3 különböző fajta etetőanyagból, egy speciális folyékony aromakollekcióból és 3 fajta puha pontypeletből áll. Ez a termékcsalád az egyik legsikeresebb pontyfogó módszerre, az úgynevezett metódféderezésre alapul, amikor a csali a lehető legközelebb kerül az etetőkosárban felkínált etetőanyaghoz, kikerülhetetlenné téve a halak számára. A metódféder technikához, valamint a kitanult, öreg, sokszor megfogott nagytestű pontyok megfogásához egy különleges, nagyon magas minőségű etetőanyag és csali családot hoztunk létre, amely Top Method Feeder névre hallgat. Elsőként az etetőanyagot szeretném ebből a családból bemutatni. A széria 3 különböző, teljesen más jellegű etetőanyagból épül föl.
Ezek a Maximum Green, a Premium Halibut és a Total Fish. Mindegyik halas alapú etetőanyag. Nagyon fontos, hogy nem csak színekben van eltérés, hanem az összetevők fajtájában is. A Maximum Green etetőanyag fő alapanyagai Angliából érkeznek, nagyon finom, nagyon tiszta halliszt felhasználásával készül. A 3 keverék közül ez a legkevésbé tapadós, ez oldódik a leggyorsabban, és ez a leglátványosabb, legfelhősebb oldódás közben. Olyan keverék, amely egész évben eredményesen használható. A Premium Halibut egy teljesen más jellegű halas keverék, amely alapját a jól ismert Black Halibut pellet őrlemény képezi. Ez egyébként Hollandiából érkezik. A keverék további különlegessége, hogy nagyon magas halolajtartalommal bír, ez különösen eredményes a felmelegedő és a már felmelegedett vizekben. Egy igazi kalóriabomba. A 3 keverék közül a legtapadósabb, így a víz hozzáadagolása során óvatosan kell vele bánni. A Total Fish a 3 keverék közül a legkomplexebb keverék, amely összetevőit a világ legjobb gyártóitól vásároltuk össze. Van benne LT94 halliszt, tonhalliszt, előemésztett halliszt, kender, repce és pelletőrlemény, valamint TTX, hogy csak a legfontosabb összetevőket említsem. A 3 keverék közül ez olyan közepes tapadó képességgel bír, a hidegvízi horgászatok során, tehát például a tavaszi vagy a későszi horgászatok során az egyik legeredményesebb keverék. Ebben a 3 keverékben sok év gyártói és versenyzői tapasztalat egyesül. Nagyon sokszor az eddigiek folyamán kompromisszumos megoldásra kellett törekednünk a termékek eladhatósága és versenyképes ára érdekében. Sajnos nem minden esetben használhattuk a legjobb összetevőket, azonban erre a termékcsaládra ez abszolút nem igaz. Egyetlen egy cél motivált, a legjobbat akartam bármi áron. Persze ez nem jelenti azt, hogy egy méregdrága, megfizethetetlen termékcsalád jött létre. A Haldorado termékek között egyértelműen ez a best of, ez a legjobb minőség, azonban úgy vélem, hogy az ára mindamellett egy kicsit drágább a hagyományos termékektől még mindig a magyar pénztárca szerint megfizethető lesz, hiszen hasonló minőségű termékeket külföldi márkajelzéssel ellátva eddig lényegesen magasabb áron lehetett megvásárolni. Sokan tudják, hiszen ez is nyílt titok, hogy az eredményes metódfédeles horgászok a kevéske kosárba szánt etetőanyagjaikat még tovább tuningolják, tovább turbózzák, olyan különleges folyadékokkal, amelyekről a legtöbben csak sejtve tudnak valamit. Nos, lerántjuk a fájtlat, bemutatjuk ezeket a termékeket, amelyek 2013-tól a Haldorado termékpalettáin is elérhetők lesznek, Top Method Flavor néven. 3 különböző változatban, teljesen más összetevőkből épülnek ezek föl, nézzük meg részletesen, hogy melyik mit tartalmaz. A Black Squid Fantasia nevű folyadék tulajdonképpen nem más, mint a pontyhorgászat során bevált, a pontyok kifinomult érzékszerveire leginkább ható aminosav koncentrátum. A pontyok teljes értékű, egészséges táplálkozásához nélkülözhetetlen összetevők ezek, amelyeket a halak messziről megéreznek. A green pepper egy különleges fűszerkeverékkel ízesített, tömény betain kivonat, amely étvágygerjesztő hatása megkérdőjelezhetetlen. Végül, de utolsó sorban, itt van az egyik nagy kedvencem, a csoki és narancs aromával ízesített különleges folyadék, amely tömény melaszt koncentrátumra épül, ami az utóbbi 2 évben vált igazán sikertermékké a pontyhorgászatban. Érdekes módon a melasz használata az román pontyhorgászoktól származik, legalábbis tőlük jutott el az az információ hozzánk, hogy ez mennyire eredményes. A Maconkán megrendezett horgászversenyeken tapasztalhatták meg a bolyis pontyhorgászok azt, hogy mire képes a melasszal kevert etetőanyag, illetve metódmix, ami a bolyis pontyhorgászat során is rendkívül hatékony. Egyébként a román nemzeti válogatott a 2012-ben megrendezett pontyfogó világbajnokságon is aranyérmet szerzett. Tehát jelen pillanatban most ők a világ legjobb pontyhorgászai, tehát mindenképpen érdemes tőlük tanulni. Ezekkel a folyadékokkal 1-3 kg etetőanyag megízesítése lehetséges, amely nagyon drasztikus, nagyon erőteljes, markáns ízt és további csáberőt ad az egyébként is kiváló etetőanyagoknak. A Top Method család mit sem érne hozzáélő csalik nélkül, ehhez a legfinomabb puha pontypeleteket kínáljuk. Ízesítésük, aromásításuk megegyezik a Top Method Flavor aromákkal, azaz készül green pepper, black squid, valamint csoki és narancs ízesítéssel. Ezek a peletek igazán puhák, de mégis könnyedén horogra tűzhetők, vagy akár hajszalökére felfűzhetők, lebegnek, egyértelműen elemelik a horog súlyától függően akár a teljes horgot, majd amikor megszívták magukat vízzel, szépen lassan visszasüllyednek a mederfenék közelébe, de akkor is olyan kibalanszírozott csalit kapunk, amelyet az etetőanyagra rászívó hal szinte kikerülhetetlenül a szájába fog tudni venni. Mindemellett a csali íze és aromája olyan, amelyet nagyon szívesen fogyasztanak.
Folytassuk a sort a szélsőséges időjárási körülmények közepette is jól teljesítő csalogatanyagokkal. Ha belegondolunk, hogy mennyit változott a horgászat az elmúlt 1-2 évtizedben, vagy akár csak az utóbbi néhány évben, hát bizony meghökkentő. Egyre fogósabb csalogatanyagok látnak napvilágot, amelyek hatékonysága akár a legzordabb időjárási körülmények között a leghidegebb vízben is megkérdőjelezhetetlen. Örülök neki, hogy ezek fejlesztésében jelentős szerepet vállalhatunk mi is. E kiváló termékek hatására kitolódik a horgászszezon, sokkal előbb elkezdődik, majd a tavak befagyásakor fejeződik be, a pontyok bánatára és a horgászok legnagyobb örömére. A Haldorado fagyosponty termékek akkor működnek a leghatékonyabban, amikor a víz hőfoka 16 Celsius foktól hidegebb. Összetevői biztosítják, hogy a legnagyobb hidegben sem dermednek le, garantáltan kifejtik csalogató hatásukat. 2013-tól új tagokkal bővül ez a termékcsalád, amely nem más, mint az eredetőanyag és a puha pontypelet. A kosárba egy 2013 év újdonság, a fagyosponty eredetőanyag került. Ez egy finom szemcseméretű, gyors oldódású, a hideg vízben is garantáltan jól terjedő etetőanyag. Alapját egyébként az egyik legsikeresebb etetőanyagunk, a peletes fekete etetőanyag képezi, csak ebből kivettünk minden darabos nagy szemcsét, és olyan adalékanyagokkal javítottuk fel, illetve olyan speciális aromával láttuk el, amely a leghidegebb vízben is garantáltan terjed. Ennek feladata, hogy a peletpakkos etetésen tartózkodó halak figyelmét a horgunkon lévő csalira irányítsa. Fontos, hogy azért nincs benne egyetlen darabos szemcse sem, hogy az odaérkező hal már csak a horgon vagy a horog mellett található csalit tudja darabos falatként megtalálni, és lehetőleg minél előbb felvenni. Ez a tökéletes állagú, könnyen összenyomható, ugyanakkor nagyon gyorsan oldódó, hideg vízben is jól terjedő etetőanyagkeverék. Színe vöröses-barna, illata pedig nagyon kellemes, gyümölcsös, amely jól terjed a hideg vízben is. Biztos vagyok benne, hogy az etetőanyag a peletes fekete etetőanyag mellett az egyik legsikeresebb és legkedveltebb etetőanyag lesz. Fogósága a hidegvizekben megkérdőjelezhetetlen. Miközben az sem kérdés, hogy a hatékonysága még tovább növelhető, még tovább turbózható CSL Tuning hidegvízi aromával. Minél hidegebb a víz, az a tapasztalatom, hogy annál nagyobb mennyiségű CSL Tuning aromát célszerű, legyen szó bármilyen keverékről, hozzátenni. Ehhez az 1 kg etetőanyaghoz 200 ml CSL Tuning fagyosponty hidegvíz aromát tettem, és kb. 1-2 deciliter további vízzel állítottam be a tökéletes tapadását. Mekkora hal! Azt a mindenit! De szép ponty ez is. Szükségem van a merítőre. Mekkora! Gyönyörű, szép, pikkelyes ponty. Hát ezek az akasztói szikipontyok. Lámkitartó munkával, megfelelő csalikkal, etetőanyagokkal, ilyenkor is eséllyel horgászhatunk rájuk. A hidegvízi horgászatok mellett épp oly szélsőséges időjárási körülménynek számít, amikor a víz hőfoka átlépi a 20 Celsius fokot. Sőt, kritikus helyzetben akár 25 Celsius fok fölé is emelkedhet. Ebben az időszakban drasztikusan csökken a víz oldott oxigéntartalma, és a tavakban, a vizekben olyan mennyiségű természetes táplálék van, amelyen nagyon nehéz fölvenni a versenyt a bedobott eredetőanyagunknak vagy csalinknak. Nos, ekkor jönnek jól azok a csalogatanyagok, amelyek a legmelegebb vízben is megállják a helyüket. Az elmúlt évben óriási sikere volt a Pelletpak Turbo tüzespontynak, az eredetőanyagnak és a hozzákötődő csaliknak. Ettől az évtől végre az édesananász eredetőanyag mellett kapható édesananász Pelletpak Turbo, kapható a dip és a sokak által kedvelt pordip, valamint az édes csemegokuricák között is megtalálható ez a kedvelt íz. Az így kiszélesedő, kifejezetten a melegvízi horgászathoz kifejlesztett termékpalettában mindenki megtalálja a számára ideális, az adott víztípushoz illeszkedő legjobb csalogatóanyagokat.
igazi kuriózum a Haldorádó termékpalettáján a vadszilva etetőanyag és az e köré épülő csalogatóanyagok komplett sora. Ennek az etetőanyagnak az alapötletét a 2012-ben Szegeden megrendezett második országos féderhorgászbajnokság sikeres megoldása szolgáltatta, ahol csapattársam Sisa József a 7., míg jómagam a 2. helyen végeztem. Egy olyan vizen, a matyéri evezős pályán kellett pontyokat és kárászokat fogni, ahol sajnos nagyon sok törpeharcsa is él. Ezen a vízterületen is bizonyította ez az etetőanyag rendkívüli fogósságát és szelektív csalogató hatását. Sikerült olyan etetőanyag keveréket találni, ez bizonyítja a remek eredmény is, amellyel ezek az apró törpeharcsák némiképp szelektálhatók. Fontos mindjárt tisztáznom azt, hogy ez az etetőanyag nem olyan, hogyha beszórjuk, akkor a törpeharcsa elmenekül, és csak is kizárólag ponty és kárász van rajta. Szó nincs erről. A versenyen egyértelműen azt tapasztaltuk, hogy nagyon jól reagált erre az etetőanyagfajtára a ponty és a kárász. Azért beszélek többes számba, mert ennek az etetőanyagnak az ötlete csapattársamtól, horgásztársamtól, Sisa Józseftől származik. Közösen gondoltuk tovább, és fejlesztettük végső stádiumába a vadszilva fantázia névre hallgató etetőanyagot és a hozzá kötődő egyéb termékeket, amelyek között van pelletpak, aroma, pellet, dip és minden egyéb fontos kiegészítő csali is. Ez az etetőanyag édes kukorica és tigrismogyoró keverékén alapul, amely egy különleges vadszilva aromával van megspékelve. Az időközben elvégzett próbahorgászatok során kiderült, hogy nem csak matyéren, hanem az ehhez hasonló pontyos, törpés vizeken is nagyon hatékonyan működik. Még egyszer mondom, nem jelenti azt, hogy ez a keverék garantáltan távol tudja az etetésünktől tartani a törpeharcsákat. A törpeharcsákat csak is kizárólag a nagy számban érkező ezüstkárászok, pontyok tudják elzavarni, ezt a keveréket viszont ők nagyon kedvelik. Ezért lehet hatékony más hasonló jellegű vízterületeken is. Itt van a potyka. Egész szép potyka. És megvan. Ez az. Ó, de szép nyurga testű potyka. Ismét bebizonyosodott, hogy lehet a sok törpeharcsa között szelektálni a kárászt, és persze a pontyokat is. Íme a bizonyíték erre, ez a gyönyörű nyurga testű tőponty. Időközben elnyerte az etetőanyag végleges színét is, amely így néz ki bekeverve, színe sötét lila. Azok a kísérletező kedvű horgászok, akik egy teljesen új ízvilágra, egy új aromára vágynak, és ez ugye a vadszilva, ugyanezt megtalálják a pelletpakban, a kárbombonban, a fluoroldódó levegőpeletben, az oldódó süllyedőpeletben, a puha pontypeletben, a féderpor dipben, a dipben, az aromatuningban és a kukorica tuning pácoltban is. Az eddig bemutatott csalogatóanyagok a megjelent filmek és írások alapján talán már ismerősek voltak. Azonban most következzen 2 olyan termékcsalád, amelyek fejlesztése a legnagyobb titokban folyt. Sokakban felmerülhet a kérdés, hogy honnan jönnek az ötletek, miből merítjük a fejlesztéshez szükséges elképzeléseket. Az alapot a sok horgászat és az azok során megszerzett tapasztalat adja, valamint a számos vevői visszajelzés és ötlet. Azonban ilyenkor is sok olyan problémával szembesülünk, amelyre egyszerűen nem tudjuk a megoldást. Nagyon sok olyan kérdés van, amelyre csak tudósok, halbiológusok, haltenyésztők, vegyészek vagy gyógyszerészek tudják csak a választ. Szerencsére közöttük is vannak horgászok, így ismerkedtem meg egy gyógyszerészekből és vegyészekből álló lelkes horgászcsapattal, akik segítségével megalkottuk a Fermentix termékcsaládot. Szeretném mindjárt az elején tisztázni, hogy a Fermentix nem egy misztikus szó. A Haldorádó palettáján önálló termékként megjelent családneve a fermentálásból ered, amely jelentése nem más, mint erjesztés.
Évek óta kísérletezünk különböző erjesztett magvakkal és keverékekkel, ennek egyik előhírnöke volt az elmúlt évben forgalombozott Start erjesztett magmix pak. Ezt nagyon jól fogadta a piac, de tudtam azt, hogy ez csupán egy részállomás. A tökéletes megoldást az jelenteni, hogyha az ideális erjedési stádiumban lévő kész komplett magokat és keverékeket tudnánk a horgászok kezébe adni, amivel nincsen más dolg, csak be kellene vetni. De tudom azt is nagyon jól, hogy Magyarországon velünk párhuzamosan nagyon sok cég dolgozik most is ennek a megoldásán. Nyári időszakban bizonyára ismerős, hogy nagyon sok kisebb-nagyobb boltban kínálják a helyi rettenetest. Ezeknek az 5-8 nap alatt erjesztett keverékeknek a legnagyobb hibája, hogy nagyon nehezen vagy egyáltalán nem stabilizálhatók, sajnos nagyon gyorsan romlanak. Ha ezeket megpróbálják lezacskózni, akkor 1-2 napon belül felfújódnak, és az zacskók szinte szétrobbannak. Ha viszont tartósítószerrel próbálják meg az eredés folyamatát megállítani, akkor szó szerint megölik a keveréket, amely elveszíti ezzel a fogosságát. Ezt egy átlag horgász, egy átlaggyártó képtelen megoldani, ekkor van szükség a tudományra. Több mint 2 év munkája van minden zacskóban, amely során biztosan állíthatom, hogy a valaha készült legjobb, az ősi alapokat megőrző, de a modern tudományos kutatásokat ötvöző erjesztett eredetanyag családot hozhattuk Haldorado Fermentix márkanéven forgalomba. A termék dupla, védőgázas csomagolása, a válogatott legjobb minőségű alapanyagok, valamint a különleges gyártástechnológia biztosítja azt, hogy olyan termék kerülhet a piacra, amelyhez hasonlót már láthattak a horgászok, de ilyet még biztosan nem. Hadd áruljak el néhány érdekességet a gyártásról. Az alapanyag kizárólag csak a legjobb lehet. A növényi magvakat szinte egyesével kézzel válogatják át, hogy még véletlenül se kerülhessen bele penészes szem, amely esetleg megfertőzhetné az egész mennyiséget. A termékek 60 nap fermentálás után kerülnek lezacskózásra, igen, jól értik, 60 nap, nem pedig 6 nap erjedési folyamat után kerülhetnek végre zacskóba, úgy érlelődnek a speciális tartályokban, mint a legjobb borok. Ilyen hosszú idő alatt vajpuha lesz minden alkotóelem, és feltárja minden kincsét. Garantáltan 100%-ig természetes, és nem tartalmaz tartósítószert. Ilyet házilag készíteni képtelenség. A gyártás abszolút steril körülmények közepette zajlik, amelynek a végeredményeként élelmiszer minőségű végterméket kapunk. Így, hogyha esetleg valakinek a gyermeke bekap egy szem teljesavas kukoricát, én már egyébként tapasztaltam, akkor sem lesz semmi baja. Csak legfeljebb annyit érez, hogy nagyon savanyú, olyan, mint a savanyú káposzta. Azért, ha nem muszáj, ne egyétek meg. A Haldorado termékpalettán 2 különböző fermentálással létrehozott termékcsaládot kínálunk. Mint ahogy a kedves nézők látják, ezek egyike a komplett kész eredetőanyagok 3 különböző ízváltozatban, és 3 különböző magot is kínálunk. Kukorica, búza és 4-szeres magmix. A 4-szeres magmix egyébként kukorica, búza, tigrismogyoró és repce keverékéből áll össze. Fontos, hogy a gyártástechnológia mind a 6 különböző terméknél garantáltan azonos. Néhány praktikus használati tanácsot is hadosszak meg a kedves nézőkkel. Jól megfigyelhető, hogy a házilag készített, erjesztett magvak és magmixek igazából csak a legnagyobb nyári melegekben működnek. Míg a Fermentix termékcsalád, hogy a víz hőmérséklete eléri vagy megközelíti a 10 Celsius fokot, már eredményesen használható. A Fermentix termékcsalád további jó tulajdonságai között említeném meg azt, hogy olyan komplett kész keveréket kap a felhasználó minden egyes zacskó megvásárlásával, amelyen nincs más teendője, mint az zacskót felbontva, az újabb zacskót kibontva, szükség szerint kiborítva, megfogni és belegyúrni az eredőkosárba. Ugyanis ez már egy megnedvesített, kész, komplett keverék, amelyben ráadásul benne van a csali is. Ha szétmorzsolom, jól látszódik, hogy benne vannak a kukorica és búza szemek, amelyek csalizásra is tökéletesen alkalmasak. Az zacskóból kibontva gondolom sokakban felmerül, hogy ez a darabos, tömbös etetőanyag vajon mennyi alatt oldódik szét, vagy egyáltalán szétoldódik-e a kosárba gyúrva. Nos, hát meghökkentő, nagyon gyorsan oldódik. Már is megmutatom, hogy hogyan működik ez akváriumba helyezve, egy kosárba beletöltve.
A Haldorádó Ponty program válogatott adalékanyagai további 2 taggal bővült, az egyik a Green Betaine pellet, a másik pedig a Halibut Stix pellet. Mind a 2 pelletfajta különösen ajánlott PVA hálóba töltve stick mixek készítése során, illetve etetőanyaghoz keverve azok beltartalmának feljavításához. A mai nehéz gazdasági helyzetben nincs könnyű dolga senkinek. Sajnos a horgászok is egyre kevesebb pénzt költhetnek kedvenc hobbiukra. Gondoltunk azokra a szűkös anyagi kerettel rendelkező horgásztársainkra, akik nem költhetnek el egy-egy horgászat során akár több ezer forintot. Az ő figyelmükbe ajánlom a Junior Carp termékcsaládot. Ebben van 3 különböző etetőanyag és 3 különböző az etetőanyagok ízesítésével azonos folyékony aroma. A kedvező ár mellett próbáltunk olyan kúrens aromákat is kiválogatni, amely ötvözi a tradicionális, régbevált ízeket az új trendekkel. Ezekhez a termékekhez nagyon jól passzolnak üveges kukoricáink és puha pontypelletjeink is. A sok éves, szisztematikus munka eredményeként a Haldorádó már nagyon sokféle csalit kínál. Ezek között van sok hagyományos és néhány igazán kurrens, különleges csalifajta is. Ezek közül most 3-at szeretnék bemutatni. Elsőként a fluo oldódó levegő pellet családot, amelyet talán már be sem kell mutatni, hiszen az elmúlt évben egyértelműen ez volt az a sláger csali, amely nem csak Magyarországon, hanem külföldön is bizonyította rendkívüli csalogató hatását és fogosságát, főként a pontyhorgászata során. Érdekességként említeném meg, hogy az amerikai vadvizekben az édes ananász ízesítésű pellet egyértelműen a legfogósabb csalifajtának bizonyult. A 4 tagú család ettől az évtől egy új, kurrens, vadszilva ízesítésűvel bővült. A legnagyobb ízválasztékkal rendelkező csalifajtánk a puha pontypelet, amely a finom fényezők körében különösen közkedvelt, az eddigi 8 íz 2 új taggal, a vadszilvával és a fagyos ponttyal bővült. A 2013-as év csúcs csalia, amely kifejezetten a nagyhalas horgászathoz lett kifejlesztve, a Carp Bombom. A csali, amivel horgászok, és amivel az eddigi pontyaimat sikeresen megfogtam, az nem más, mint a Carp Bombom. Ez egy különleges 2013 évben forgalomba kerülő csalifajta, amely mind megjelenésében, mind pedig összetételében abszolút újdonságnak számít. Ezek mindegyike olyan ínyenc finom falat, mint egy bombon, vagy mint egy Raffaello golyó. Mindegyik csali alapja egy oldódó pellet, amely összetételét tovább javítottuk, még fogósabbá, még étvágygerjesztőbbé tettük, és mindegyik kapott egy különleges bevonatot, amely apró mikropelet, őrölt pelet és különböző magvak keveréke. Természetesen ezek oldódnak le elsőként, és tovább fokozzák a csali vonzerejét. Majd rétegről rétegre haladva szépen lassan puhul föl a belső mag, miközben rendkívül intenzív aromakiáramlás, íz és aromakiáramlás jellemző a csalit. Nagyon messziről megérzik ezt a halak, és hogyha ott vannak a közelében, szinte biztosan vehető, hogy föl fogják ezt venni. A ponty horgászatában bizonyították rendkívüli fogosságát, és nagyon fontos szelektív fogosságokat ezek a csalik. Tehát, hogyha nagy testű alakra lehet számítani az adott vízterületen, akkor fölveszi, biztosan veszem bármilyen fogós bojlival és egyéb csalival a versenyt. Ez a fajta új csali kombináció. 4 különböző változatban kaphatók: a Black Squid, a Wild Plum, a Choco and Orange és a Green Pepper. A 4 közül most én a Green Pepperrel, ezzel fogtam kivétel nélkül az összes halamat. A hideg vízben vagy a lehűlt vizekben ennek van egy olyan aromája, olyan különleges összetevője, amely garantáltan a leghidegebb vízben is nagyon gyors és nagyon agresszíven terjed. Hú, de jó agresszív kapás! Ez újfenn nem kicsi hal. Nem engedi magát. Itt van már a part szélében. Azt mekkora hatalmas. Hú, nagyon óvatosan bánok vele. Hú. Na most sikerült végre megpipáltatni.
Ó, és megvan! Ez hatalmas. Alig bírtam fölemelni. De jóságos ég. Lehet ezt még fokozni? Újabb hatalmas tőponty. Hibátlan, egészséges. Minden pikkeit megrajzolták volna. Köszönöm a megtisztelő figyelmet, hát ilyen fantasztikus fogásokat kívánok mindenkinek a 2013-as esztendőben is Haldorádó termékek használatával.